híreket. Annak a Pannon Televízió híradóját látják, Dránovics Kilián Barbara vagyok. Főbb témáink néhány mondatban. Program a járások versenyképességének növelésére. Baranyai polgármestereknek tartottak fórumot. Gyógyít, finom és egészséges. Baranyai mézeket népszerűsít az Agrárkamara. Fáklyával érkeztek a békefutók Pécsre. A Lauber Dezső sportcsarnokban tartották a záró ünnepséget. Atlantis, kisvilágok. Kiállítás a Néprajzi Múzeumban. A települések helyi iparűzési adója egy részének járási szétosztásáról, vagyis a versenyképes járások programról tartott fórumot Pécsett Latorcai Csaba. A Közigazgatási és Területfejlesztési Minisztérium parlamenti államtitkára baranyai polgármestereknek tartott tájékoztatást és válaszolt kérdéseikre csütörtökön a Baranya vármegyei kormányhivatal dísztermében. Baranyai polgármesterek hallgatják a Területfejlesztési Minisztérium parlamenti államtitkárát csütörtök délután a Baranya vármegyei kormányhivatal dísztermében. Itt tartottak fórumot a versenyképes járások programról, amit a kormányindít és a településvezetők fontos szerepet játszanak benne. Ne pontszerűen egy-egy fejlesztés valósuljon meg egymásról mit sem tudva, hanem ezek a fejlesztések sok esetben egy láncot alkotva segítsék elő a járásban élők életkörülményeinek a javítását, az, hogy az ott lévő vállalkozások gyarapodjanak, a munkahelyek bővüljenek, a fizetések nőjenek. Ehhez viszont szükséges az önkormányzatok és a polgármesterek összefogása. Vagyis szükség van a járások egészének fontos fejlesztésekre, nem csak a települési beruházásokra. Ebben egyeztetnek majd a helyi polgármesterek, a tervek megvalósítását pedig a kormányzat segíti anyagilag. Minden járásban a kormány a helyi iparűzési adó bevétel növekményét a kormány visszaforgatja a járásokba, és ott a járási szintű fejlesztéseket, amelyeket helyben kidolgoznak, azokra kívánja fedezetül biztosítani. Tehát a helyiek határozzák meg, a helyi polgármesterek, a helyi közélet határozza meg, hogy melyek azok a beruházások, amelyeket ebből a kormányzati támogatásból meg kívánnak valósítani. Erre vonatkozóan pályázatot fog kiírni a kormányzat. Sőt, az iparűzési adó növekményt kiegészíti azokon a területeken, ahol ezek a bevételek alacsonyak. Abban az esetben, hogyha egy járásban nem éri el az össz helyi iparűzési adó növekmény a 250 millió forintot, akkor azt kiegészíti 250 millió forintra, megyeszékhely esetében pedig 500 millió, megyeszékhelyt tartalmazó járás esetében pedig 500 millió forintra. Én úgy gondolom, látva a jövő évi prognózisokat, azt nyugton állíthatjuk, hogy ennek a programnak Baranya vármegye valamennyi járása nyertese lesz. A baranyai főispán azt mondja, a program elindítása új szemléletet hozhat a településvezetők körében. Ez egy nagyon jó program arra, hogy megtanuljunk együtt gondolkodni, térségben, partnerségben. Ha másról nem is szól a versenyképes járások program, ezt mindenképp ki fogja az önkormányzati rendszerből kényszeríteni, és ezt a kényszerítés szót jó értelemben mondom. Van ennek hagyománya a kistérségi rendszerben, ami most már járási rendszer, ahol a járásszékhely település önmagában is szolgáltat a térségének a járásának. Egészségügyi, szociális vagy éppen oktatási nevelési szolgáltatásokat biztosítottak így. A jövőben a közös pontok a járás egészének fontos fejlesztések kerülhetnek előtérbe. Baranyának előnyös lesz ez a program, mondja Horváth Zoltán. Mi Baranyában ennek a programnak mindenképp nyertesei leszünk, mert a helyi iparűzési adó nem áll akkora volumenben rendelkezésre, mint amennyit egyébként ez a 250 millió forint per járás indikálna, tehát minden járásunk többet fog kapni, mint amennyit betesz ebbe a közös programba. Úgyhogy bizakodó vagyok, hogy Baranya ennek a programnak is nyertese lesz, de ez közös gondolkodás és közös akaraton is múlik az önkormányzatokkal együtt. Infrastruktúrális fejlesztések, vízellátás, csatorna kiépítése, ilyen fejlesztések jöhetnek szóba többek között, hangzott el a fórumon. Az elképzelések szerint a januári pályázat kiírás után tavaszi-nyári elfogadással, ősszel pedig már a tervek megvalósításával folytatódhat a program a járásokban. Jelenleg ezekben a napokban a polgármesterek javaslatait, kéréseit veszik figyelembe, és ez alapján még finomítanak a program részletein.
Megfázás, influenza. A tél közelettével egyre többen küzdenek ezekkel a betegségekkel. Természetes gyógyír a méz, amit Baranyában több termelőtől, méhésztől beszerezhetünk. Erre hívta fel a figyelmet a Nemzeti Agrárgazdasági Kamara helyi szervezete pénteki kóstoltatójával. Sorakoznak a mézes üvegek az asztalon a Pécsi Kossuth téren. Itt tartotta újra mézkóstoltató eseményét a Nemzeti Agrárgazdasági Kamara baranyai szervezete. Szeretném megmutatni, hogy az idén milyen mézek készültek, milyen újdonságokkal készültek a termelőink, és hál' Istennek idén is lesz újdonság, meg idén is nagyon jó sikerültek, én szerintem, mint minden évben. Kimondottan jók a baranyai mézek, nagy tapasztalattal bírnak a méhészek, egyre jobb, és itt azért valljuk be őszintén, hogy a külföldi méznek a behozatala miatt is nagyon nagy szükség van arra, hogy promotáljuk a helyi termékeket, a helyi mézeket. A Baranyában igen sok termelő is van. Őket egyre könnyebb megtalálni és érdemes őket keresni, mondja a kamarai elnök. Egy füzetnek köszönhetően, egy applikációval is könnyen rákereshetünk, tudjuk, hogy a termelőktől hol helyben mennyit tudunk vásárolni, és tudjuk, hogy milyen minőségű mézet tudunk kapni. Annak ellenére, hogy egy nagy bevásárlóközpontban név nélkül mondva, ki tudja, hogy honnan származik, EU-n belül az van csak ráírva, itt a termelő az arcát adja, itt a piacon ő áll mögötte, ő készítette, én úgy gondolom, hogy ennél jobb dolog nincsen. A baranyai méhészek, illetve a helyi mézlovagrendek tagjai is eljöttek a kóstoltatásra. Máj Gábor, az Országos Magyar Méhészeti Egyesület megyei szaktanácsadója azt mondja, csökkent a méztermelők száma hazánkban. 8%-ot csökkent a méztermelőknek az aránya csak ebben az évben, és várható sajnos a további csökkenés, így nálunk a megyében is. A méhcsaládok számában ezt még most nem tudom megmondani, hiszen a jelenleg még tartanak az úgynevezett őszi kötelező monitoring vizsgálatok, amikor is a mélyegészségügyi felelősök összeírják a megye, illetve az ország mélyállományát, de biztos, hogy ezáltal, mivel ugye a méhészek száma csökken, a mélyállományoknak a száma is csökkenni fog. Bizonytalan eredetű, nagy mennyiségű, olcsó méz árasztja el az EU-t. Ez csökkenti a magyar méz piacát, ezért van visszaesés a termelőknél, mondja a méhész. Ez ellen az Országos Magyar Méhészeti Egyesület az Agrárminisztérium segítségével egy úgynevezett antidömping eljárást indított az Európai Unióban, és ehhez csatlakoztak más nagy méztermelő uniós tagországok is, ugyanúgy, ahogy egyébként azok a tagállamok is, akik úgymond elfogyasztják a saját mézünket. Mi exportorientáltak vagyunk, nekünk a mézeinknek közel 60%-a az külföldön, azaz vagy uniós piacon, vagy pedig unió kívüli piacon értékesül. Tél közelettével ajánlott megerősítene szervezetünket. Erre kiváló a méz, ezért érdemes keresni a helyi termelőket. Ilyenkor kicsit kiemeltebben a hársmézet, akácmézet, gesztenyemézet szoktuk javasolni. A beltartalmi érték a hárs kiemelkedik ilyenkor a vírus és baktériumölő hatása miatt, illetve még az egyéb más méhészeti termékek között a virágpor, illetve a propolisznak a fogyasztása is, ami a propolisz kifejezetten immunerősítő hatással bír. Ezeket a mézeket, illetve a virágport kóstolhatták meg az érdeklődők Pécsen, a Kossuth téren pénteken. Az eseményen mindenkit arra bátorítottak, hogy keressék a termelői piacokon a helyi méhészek termékeit. Rövid híreink következnek. Elkezdődött a térítésmentes influenza oltóanyagok kiszállítása a házi orvosi praxisokhoz és a foglalkozás egészségügyi orvosokhoz, így a 2024-2025-ös szezonra gyártott vakcinák október végén már az ország egész területén elérhetőek lesznek, közölte a Nemzeti Népegészségügyi és Gyógyszerészeti Központ. Az idei szezonban is 949 ezer adag térítésmentesen felhasználható vakcina áll rendelkezésre a kockázati csoportokba tartozó 3 évesnél idősebbek számára. Az elmúlt évtizedek tapasztalatai szerint az influenza vírusok terjedése Magyarországon november végétől figyelhető meg. A védőoltást különösen javasolják a 60 év felettieknek, a krónikus betegeknek, az egészségügyi és szociális dolgozóknak, valamint a várandósoknak.
Az árvácska idén is vitte a prímet, de az örökzöldekre is nagy volt a kereslet. Sok természetkedvelőt megmozgatott az őszi növényvásár. Idén is nagy népszerűségnek örvendett a Biokom hagyományos rendezvénye. Az őszi növényvásár, amely sok-sok kertbarátot megmozgatott. A helyszín ezúttal is a pécsi Kossuth tér volt, ahol a környék növénytermesztői terítették ki változatos portékájukat. Növény különlegességekből sem volt hiány, őszi rózsák, dísznövények, örökzöldek és krizantémok sorakoztak egymás mellett. 2024-ben a Vatikántól indult a békefutás, ahol Ferenc pápa megáldotta a békefáklyát. Azóta Európa minden országán áthaladt a futócsapat. Ebben az évben Pécsen zárult a rendezvény, a Lauberdeső sportcsarnokban pénteken. Színvonalas ünnepséggel várták a fáklyával érkező futókat. Fáklyákkal, rendőri felvezetéssel érkeztek a békefutás résztvevői Pécsre. A város több irányából is befutottak a lelkes résztvevők, köztük iskoláskorú gyerekek és felnőttek is. Egész Európából és távoli kontinensről, mint például Ausztráliából vagy Új-Zélandról is csatlakoztak a békefutáshoz. A Lauberdezső sportcsarnok előtt már fogadták a futókat, egy Erdélyben élő magyar állampolgár is futott a békéért. A békéért, hogy a béke fényét vigyük a világba, a világszínvonalon mindenfele, minden gyereknek tudjuk átadni azt a békét, amit a szívünkben érzünk, és hadd érezzék ők is. A pécsi egyházmegye megyés püspöke Felföldi László is tiszteletét tette a rendkívüli eseményen. A béke mellett foglalva állást fejtette ki gondolatait. A világban, a teremtett világban, az emberi életben a béke az alap, mindennek az alapja. A teremtés első pillanata, legyen világosság, legyen rend, legyen béke. Jézus első szava, hogy békesség nektek. És ebben a most nagyon felbojdult fizikai, szellemi, lelki háborúban, amiben most élünk, nem csak ott, ahol fizikai frontok vannak, hanem itt Magyarországon is, itt Pécset is, a legfontosabb, hogy fölhívjuk a figyelmet a békére. A Pészránt 6 földrész 140 országában megrendezik, immár 35. alkalommal, csak a Covid idején hagyták ki. A váltófutás célja, hogy fejlessze a nemzetek közötti barátságot. Ebben az évben március 6-án indult a futás Olaszországból, Vatikánvárosból, majd 21 országon át körülbelül 12 ezer kilométer megtétele után érkezett a fáklya Szerbia felől Magyarországra. 1987-ben indult, New Yorkból Sicsima indította útjára, és ez a fáklya, a békefáklya igazából a békét szimbolizálja, hogy az embereket összekösse ez a béke, és valójában mi egy világcsaládhoz tartozunk, és ebben a világcsaládban, ha nincs béke, akkor nincs semmi. És azt kérte tőlünk Sicsimoly, hogy mindenkihez vigyük el ezt a fáklyát, a lehető legtöbb emberhez, és igazán nagy megtiszteltetés, hogy most itt Pécset lesz a záró ünnepség, és ennek az európai szakasznak itt fejeződik be a vége. Kezdetektől fogva a nemzetközi eseményen a békét jelképező fáklyát egy nemzetközi futócsapat viszi országról országra. A futókat a településeken ünnepséggel köszöntik. Ez a hatalmas rendezvény különböző kultúrájú, bőrszínű, politikai és vallási meggyőződésű embereket kapcsol össze. Pécsen zárult a rendezvény, a Lauberdezső sportcsarnokban pénteken. Színvonalas ünnepséggel köszöntötték a fáklyával érkező futókat. Az Atlantis kisvilágok kiállítás sorozat Közép-Európa tájainak eltűnt vagy kihalóban lévő településeiből mutat be 23-at. A kiállított képek idén készültek. A megnyitóra ellátogató tömeg jól mutatja a hatalmas érdeklődést a projekt iránt. A 20. 21. század számtalan traumájának és változásának sorába tartozik sok ezer európai település megszűnése vagy máig tartó haláltusája. A falvak kihalásának, felszámolásának sokféle, legtöbbször társadalmi, politikai, ritkábban természeti okai vannak. A Janus Pannonius Néprajzi Múzeum legújabb kiállítása erre a jelenségre hívja fel a figyelmet. A kiállítás címe Atlantis kisvilágok, és így talán első körben azt érdemes róla tudni, hogy ez egy nagy nemzetközi projektnek egy része. 5 kiállítás, 5 hasonló témájú kiállítás készül,
Ez a magyarországi, ez az első, tehát mondhatjuk úgy, hogy a projektnek most ez az ős bemutatója. Lesz majd egy horvátország, egy romániai, egy szerb és egy szlovén kiállítás is. A megnyitóra érkező vendégek megtöltötték a múzeum egész épületét. A képek 2024 tavaszán egy több ezer kilométeres út alkalmával készültek, csak úgy, mint a hangfelvételek, amelyek alapján a kiállításokat kísérő hanginstallációk. Ebből egy elég klasszikus megnyitó lesz. Többen köszöntik a kiállítást. Én röviden elmondom, hogy miről szól a projekt, mit lehet látni a kiállításban, és Rozs Tamás zeneszerző, illetve zenész fogja kísérni a játékával a megnyitót. Utána meg Pogácsa Bor, tehát egy elég klasszikus megnyitóra várom. A magyarországi kiállítás alapját képező kutatásokat egy újvidéki történészkutató, a Pécsi Tudományegyetem kutatói és a Budapesti Néprajzi Múzeum munkatársa végezték. A kiállításon a Tolna megyei Dolina, a Baranyai Korpád és Gyűrűfű, az Észak-Magyarországi Dereng és a Vajdasági Terján történetei láthatóak. A kiállítás Pécsen a Néprajzi Múzeumban 2025. július 1-ig megtekinthető. Rövid híreinkkel folytatjuk a híradót. A Baranya vármegyei rendőrfőkapitányság nyomozói a Mecsek közterületi támogató alosztály munkatársaival október 16-án egy 32 éves királyegyházi és egy 33 éves sumonyi férfit fogtak el. A 32 éves férfit azzal gyanúsítják, hogy az elmúlt két évben anyagi haszonszerzés céljából nagy mennyiségben különböző kábítószereket terjesztett vármegyénkben. Társa pedig nem csak abban segített, hogy a lakásán tárolta a drogot, hanem értékesítette is azt. Az eladásból befolyt pénzzel pedig elszámolt. Segítője fogyasztotta is a kábítószert, ugyanis a vele szemben alkalmazott gyors teszt THC-ra pozitív eredményt mutatott. A rendőrök mindkét férfi lakásán kutatást tartottak, amelynek eredményeképp összesen bruttó 304 g droggyanús anyagot találtak és foglaltak le. A gyanúsítottakat kihallgatásukat követően őrizetbe vették, ellenük kábítószerkereskedelem miatt nyomozza a főkapitányság. Az új rendszerben visszaváltott palackok, dobozok, üvegek száma a héten elérte a 500 milliárdot, közölte a MOL hulladékgazdálkodási koncesziós társasága a MOHU pénteken az MT-vel. A közleményben kiemelték, a MOHU célja, hogy 3 év múlva az italcsomagolások minimum 90%-át visszaváltsák Magyarországon, ahol a becslések szerint évente több mint 3 milliárd italcsomagolás van forgalomban. Jelenleg 3700 helyen lehet visszaváltani a palackokat, ebből 1300 helyen kézi visszaváltás működik. Ez a szám a jövőben tovább nő majd. A régió híreivel folytatjuk. Nem szeretne együtt dolgozni a cigány kisebbségi önkormányzattal Lengyel Róbert, Siófok polgármestere. Ezt a következtetést vonta le a roma szervezet. Ezt arra alapozzák, hogy a városvezető elutasította a Humán és Sportbizottságba való külsős tag delegálását tőlük. Siófokon is megalakult az új képviselőtestület a múlt héten. Az alakuló ülésen Nádas Norbert, önkormányzati képviselő, azzal a kéréssel fordult a polgármesterhez, hogy delegáljanak külsős bizottsági tagot a helyi cigány kisebbségi önkormányzatból. Na, hát hajrá akkor, tessék! Tisztelt polgármester úr, jegyzőasszony, kedves képviselőtársaim, ugye 9-én megtörténtek a választások, és ezzel egy időben az önkormányzat, kisebbségi önkormányzati választást tartott. Az én szavazókörzetemben, az egyes számú szavazókörzetben igen szignifikánsan jelen vannak a roma honfitársaink, és e tekintetben ők hoztak egy döntést. Ez a cigány kisebbségi önkormányzatnak a képviseletét jelenti. Én kérdezni szeretném, hogy van-e lehetőség ön szerint arra, hogy a következőben tárgyalt Humán és Sportbizottság tekintetében legalább ültagként ez a roma kisebbségi önkormányzat képviselhesse magát. Magam nevében tudom mondani, én nem fogom támogatni. Válaszát köszönöm. Köszönöm. Lengyel Róbert élből elutasította a javaslatot. Én annyit szerettem volna elérni, hogy cigány kisebbségi önkormányzat valamilyen szinten tudja magát képviselni a testületben, akár egy küldtagként, mondjuk a Humán Bizottságban. Ezt szerettem volna elérni.
Lengyel Róbert Nyári Pétert jelölte a Humán és Sportbizottságba külsős tagként. Ezt a testület egyhangúan meg is szavazta. A roma kisebbségi önkormányzat így nem kapott esélyt arra, hogy hivatalosan is képviselje a helyi romákat. 2002 óta egészen 2010-ig folyamatosan jelen voltunk a városnak a bizottságaiba. Volt olyan, hogy én voltam a vezetője a önkormányzatnak akkor is 2006-ban, és nem én ültem a bizottságban, hanem delegáltunk az oktatási bizottságban egy pedagógust. És egy pedagógus látta el a feladatokat, akivel együtt tudtunk dolgozni, és az adott problémákat innen is, meg mi tőlünk is tudta tolmácsolni, és itt tudtunk összedolgozni, és hatékony, hathatós munkát tudtunk felmutatni ezzel. Siófokon közel 2000 roma él, őket szerette volna képviselni a cigány kisebbségi önkormányzat egy delegáltal, tette hozzá Németh Zsolt. Rablás büntetének kísérlete miatt tartottak nyilvános ülést másodfokon a szekszárdi törvényszéken. Egy férfi gázriasztó pisztollyal akart kirabolni egy helyi boltot Kocsalán még februárban. A dombovári járás bírósága vádlottat korábban 2 év 10 hónap börtönbüntetésre ítélte. Az ítélet ellen a védelem felmentés miatt fellebbezett. A felvételeken éppen az látszik, ahogy a rendőrök őrizetbe veszik azt a férfit, aki még 2024 februárjában akart kirabolni egy kocsolai vegyesboltot. A vádirat szerint a rabló gázriasztó pisztolyt fogott az eladóra és a napi bevételt követelte. Az eladó azonban bátor volt, nem adta oda a pénzt. Erre a vádlott elrakta pisztolyát, majd gyorsan elsietett. Az ügyet most másodfokon tárgyalták, az ülésen a vádlott nem jelent meg. A férfi ügyvédje szerint az elsőfokú eljárásban nem álltak rendelkezésre teljes körű bizonyítékok, hiszen a vádlottat uzsorások kényszerítették a rablásra, ezt azonban nem vették figyelembe az eljárás során. Elmondta, hogy egy fegyvernek látszó riasztópisztolyt vitt magával az elkövetést megelőzően ezen a napon, és nem azért vitte magával, hogy ezzel bűncselekményt tartson végre, hanem tudta azt, hogy a várják az utcán a uzsorások és a saját személy védelme érdekében vette magához, de ennek a használatára nem volt lehetősége, mivel jelentős létszámban gyakorlatilag az uzsorások kényszerítették, és megfenyegették azzal, hogy akár az ő, akár a családja élete veszélybe kerülhet, amennyiben nem szerez pénzt. A fegyverről egy rendőrségi szaktanácsadó mondott véleményt, az ügyvéd azt is sérelmezte, hogy ezt nem egy szakértő tette meg. A vádlott ügyvédje új eljárást szeretett volna elérni, az ügyészség az indítványozásokat elutasította. 5-től 10 évig terjedő szabadságvesztés a büntetendő cselekményre beszélünk, ahol 7,5 év a középmérték, ez lett volna a kiinduló pont. Ehhez képest az ennyi időszakasz alkalmazásával 2 év körüli szabadságvesztés, igen, nyilvános büntetés a vádlott előilletére, hiszen felfüggesztett szabadságvesztés hatájára tanúsította meg a cselekményt, illetőleg a cselekmény tárgyi súlyára, de a kísérleti számolódásra is figyelembe, úgyhogy további említésre semmiképp nem lehetséges az ügyben. A bíróság rövid tanácskozás után ítéletet hozott. Rablás büntetének kísérletei a védelmen indított büntetőügyben Dombóvári járásbíróság 2024. február 21 napján kihirdetett 9B24/2024/10 számú ítéletét helyrehagyja azzal, hogy a másodfokú eljárásban felmerült 7000 forint bőri költséget vádlott köteles külön felhívással megfizetni az államnak. A korábbi 2 év 10 hónap börtönbüntetésről és 3 év közügyektől eltiltásról szóló ítéletet tehát helyben hagyták, az ítélet jogerős. Támogatói napot tartott a Bátaszéki Horgász Egyesület a Kövesdi bányatónál. A horgászat szeretete mindig összehozza a tagokat, ezen az alkalmon pedig megköszönhetik segítőiknek és egymásnak az egész éves munkát. 2760. A kifogott halakat mérik a horgászok a Kövesdi bányatónál. Mint már hagyományosan minden ősszel, most is megtartotta támogatói napját a Bátaszéki Horgász Egyesület. Az egyesület több mint 700 fővel a település legnagyobb civil szervezetének számít. Minden évben ilyenkor ősszel, októberben megrendezzük a támogatói és a vezetőségi horgászversenyt. Ez számunkra arról szól, hogy az egész éves munkát, a hajtást megpróbáljuk egy kicsit kiengedni, ez csak a mi napunk, csak a támogatóink napja. Igazándiból illik is megköszönnünk a támogatóknak.
Az utóbbi években intenzív haltelepítésbe kezdett az egyesület, a tó a környék horgászait is vonza. Céljuk, hogy gyermekeiknek, unokáiknak továbbadják a horgászat szeretetét. Fejlődünk, egyre-egyre jobban fejlődünk, mindig próbálunk valamit. Igazániból kellenek a célok, és kellenek azok a lehetőségek, hogy ki tudjuk használni, mert most már igazániból mi még csak horgászunk, de már a jövő nemzedékének alakítjuk ki ezt az egészet. A kapás nem mindenkinek volt a legszerencsésebb, de abban mindenki egyetértett, hogy ezen a napon nem a versengés, hanem egymás társasága volt a fontos. Vegyes, mert a szomszédom az nagyon jó fog, én meg eddig egyet fogtam, egy kisebbet, de nem is itt nem ez a lényeg, hanem az, hogy az emberek jól érezzék magukat. Igen, tehát, a társaság, tehát egy jó összeszokott társaság van itt. A kövesdi bányatavat a nyári asszály nem viselte meg tragikusan, de 50-60 cm-nyi víz így is hiányzik belőle. Híradónk végén Baranyai témáink. Még egyszer, röviden. Program a járások versenyképességének növelésére. Baranyai polgármestereknek tartottak fórumot. Gyógyít, finom és egészséges. Baranyai mézeket népszerűsít az Agrárkamara. Fáklyával érkeztek a békefutók Pécsre. A Lauber Dezső sportcsarnokban tartották a záró ünnepséget. Atlantis, kisvilágok. Kiállítás a Néprajzi Múzeumban. Szombaton a Dunántúlon még megnövekszik a fátyol felhőzett csapadék, azonban nem várható. Többfelé élénk lesz a keleti, délkeleti szél. Vasárnap országszerte derült, száraz, napos időben lesz részünk. Helyenként még élénk lesz a légmozgás. A hőmérséklet hétvégén reggelente 8 és 10, napközben 16 és 18 fok között alakul. Friss hírekkel legközelebb hétfő este jelentkezünk. Mára köszönöm figyelmüket, viszontlátásra!